Köszöntöm a kedves nézőket, önök a Solt Vadkerti televízió műsorát látják, ez pedig a Vadkerti Krónika. A következő több mint fél órában tájékozódhatnak mindarról, mi minden történt az elmúlt héten városunkban, illetve térségünkben. Mai műsorunk témája a következők. Az uniós támogatással épített állattartó telepen Bócsán 1,4 millió csirke növekedik néhány hét alatt vágó állattá. Háromszor lépett fel a kaskantyúi művelődési házban a helyi komédiás kompánia. Bócsaiak nyerték a teremfoci bajnokságot. Második alkalommal adott otthont a Bács-Kiskun megyei sakdiák olimpia döntőjének Solt Vadkert. Idén is több mint 300-an vettek részt a Solt Vadkerti TE által szervezett sportbálon. A nemrégen Bócsán átadott uniós támogatással épített állattartó telep megvalósítása érdekében a Csiró Kft., a Szárnyas Nevelők Kft. És a Napsugár Trét Kft. Tulajdonosi köre fogott össze. Alig két hónap alatt nő meg az az 1,4 millió csirke, amelyet a bócsai Szárnyas Nevelő telepen tenyésztenek. Csaknem 12 ezer négyzetméternyi zárt területen több új ingatlanban nevelik a szárnyasokat. A beruházás cégcsoportjáról, tulajdonosairól mit lehet tudni? Ez a telepet, ahol most vagyunk, a Szárnyas Nevelők Kft. És a Bócsai Csíró Kft. Létrehozta, ők építették a Magyar Vidékfejlesztési támogatás segítségével. Ez a Bócsai Csíró Kft. És a Szárnyas Nevelők Kft. A Napsugár csoportnak a része. Ez a csoportba tartozik még a Napsugár Trét Kft. Így közösen létrehoztak egy saját vertikumot, ami azt jelenti, hogy a csirkeneveléstől a takarmánykeverésen át a feldolgozásig mindent meg tudnak csinálni. És így a hús biztos, hogy értékesítésre kerül. A bócsai telephely kiválasztása hogyan történt? Miért éppen ide került ez? Hát azért, mivel minden tulajdonos erre a környékre való, innen származik, valamint ez a terület nagyon jó adottságokkal rendelkezik, ahhoz, hogy állatnevelés megfelelő legyen. Azt hallottuk, hogy világszínvonalú az állatnevelés, illetve a berendezések. Pontosabban ez mit jelent? Hát ugye itt egy német cégnek, a Big Dutchmannak vannak a berendezései elhelyezve. Ez Magyarországon mindenféleképpen első számú, hiszen teljesen automatizált rendszerek működnek itt. Tehát teljesen automatizálva van a szellőztetés, a fűtés, a hűtés, a takarmányozás és az etetés. Tehát bármilyen külső hőmérséklet elfogadható lehet, mínusz 20 fok, plusz 35 fok, a benti hőmérséklet az mindig megfelelő lesz. Mekkora területen és hány ilyen épület lett felállítva, amely csirkenevelést szolgál? 12 darab hol lesz kész 2014 tavaszára. Ez azt jelenti, hogy ez 16 ezer négyzetméterbe épített terület. Itt ezek közül van 6 darab nagy hol és 6 darab kisebb hólat hoztak létre. A piac mennyire biztosított, a felvevő piac, úgy értem, tehát a csirkék eladására hogyan történik ez? Éppen ezért hoztuk, hogy ez minél egyszerűbb legyen, ezért hoztuk létre ezt a csoportot, ezt a vertikumot, mivel nekünk ugye teljesen megvan a felvásárlópiacunk, mi főként magyar üzlethálózattal, ezen belül is a CBA-val dolgozunk együtt, ami a felvevőpiacunk 60%-át jelenti. A maradék 40%-a az export minőség, tehát mi mindent saját kézzel, saját feldolgozással csinálunk, ezért egy nagyon jó minőségű árut tudunk előállítani, és ez főként exporton külföldön nagyon keresik. Tehát így szállítunk Németországba, Ausztriába, Belgiumba, Olaszországba, sőt már Tahitira is. Mekkora az igény az élő állat iránt belföldön és külföldön? Hát így a feldolgozás iránt maga a baromfi hús a legkeresettebb most Magyarországon, mint ár, mint minőség miatt. Tehát a legkedvezőbb áron a magyar vásárlók ezt tudják megvenni. A továbbiakban mik a tervek, mi lehet az a maximum termelési tétel, amit ti el tudtok látni? Hát a további célunk az, hogy még további telepeket szeretnénk azért létrehozni, tehát fel szeretnénk mi az éves vágásunkat. Most ugye ez a telep 1 millió 400 ezer darab csirkét tud termelni, de mi ezt szeretnénk 2 millióra is felnövelni, hiszen a magyar felvásárlópiac ezt elbírja, egészen addig, ameddig import van, addig még az belföldi piacot is el tudjuk látni. Munkahelyet is teremtetek, gondolom, ezzel a beruházással. Ez plusz munkahelyek tekintetében létszámilag mennyit fog tekinteni, és jelenleg mennyi dolgozótok van?
Most ezen a telepen jelenleg hétfő dolgozik, de 10-re fog felnőni a foglalkoztatottak létszáma, de ugye nagyon sok szakembertől elmél magába maga a telep építése. Tehát ezt folyamatosan azt mondhatjuk, hogy az utóbbi 2 évben, ahogy épülnek ezek a telepek, már 30 családot minimum közvetlen eltart maga ez a telep. Egy ekkora telephelyen az állattartás állategészségügyi szempontból milyen munkával, milyen odafigyeléssel járhat? Nagy odafigyeléssel és sok munkával. Ez egészen pontosan azt jelenti, hogy a csibéknek a fogadásától kezdve itt szoktunk lenni, akkor veszünk egy szalmonella mintát, amit beküldünk laborba, és ott aztán majd ezt ellenőrzik. És ugyanezt a mintát 3 hetes korban megismételjük. Ez azért nagyon fontos, mert egy biztonságos élelmiszert csak úgy lehet előállítani, hogyha az alapanyag olyan, ami ennek lennie kell. Ennek egyik nagyon fontos feltétele Magyarországon jelenleg a szalmonella mentesség. De természetesen oda kell figyelni arra, hogy minden más betegségtől ezek a csirkék mentesek legyenek. Ez fontos a végtermék előállítás szempontjából is, de nagyon fontos a termelésnek, a gazdaságosságának a szempontjából is, ugyanis az elhullást azt nagyon fontos, hogy minimálisra csökkentsük. Nagyon modern berendezéseket láttunk itt, amelyek kiszolgálják az állatokat. Az állatvédők ezt hogyan tekintenék? Szerintem meg lennének vele elégedve mindenféleképpen, ahogy a megnyitón is hallottuk, a külső körülményektől majdnem független módon itt tudunk biztosítani állandó optimális körülményeket a csirkéknek. Nyáron javaslom, hogy jöjjenek ide hűsülni, télen pedig melegedni nyugodtan lehet az istálókban. Azaz lehetne, hogyha a járványvédelem nem volna szigorú, és nem zárná ezt a dolgot ki. Az állattartást egyre inkább szigorítják különböző törvények, előírások szerint. Mennyire tudnak lépést tartani ezzel a termelők, és ti mennyire tudtok szakemberek ezután menni? Muszáj ezután menni, azt hiszem más választásunk nincs, itt csak előre kell menekülni. Ez a telep is példája annak, hogy ezt meg lehet valósítani, ezeknek a követelményeknek eleget lehet tenni. Ahogy az elején mondtam, sok munka és sok odafigyelés kell, és természetesen valamilyen szinten jó az, hogyha politizáljunk egy kicsit, kormányzati háttere is ennek a dolognak megvan. Fontos az, hogy a termelők mellé álljanak. Sajnos azt kell mondjam, hogy a piac nem minden esetben szabályoz le mindent. Ezeknek a dolgoknak a korrigálására mindenféleképpen azt gondolom, hogy valamilyen segítségre azért szükség van. Állategészségügyi szempontból mennyire problémás a Bócsa, Kiskörös, Soltvadkert térsége? Hát erről nagyon sok minden kószahír járja. Én azt gondolom, hogy egy korrekt állattartással ezeket nem lehet problémásnak nevezni. A telep beindulását követően hogyan történnek az ellenőrzések? Van egy járványvédelmi program, ami alapján mi arra vigyázunk, hogy a nulláról indult jó körülményeket meg tudjuk tartani, az állategészségügyi státusz fent tudjuk tartani. Itt ezt mi ellenőrizzük szükség szerint, de majdnem azt mondom, hogy naponta, 2 naponta azért személyesen is átjárjuk, személyesen is átjárom a telepet. A telepvezetővel egyeztetek, ha bármi probléma van, akkor ezt megpróbáljuk orvosolni, utána nézni az eredetének, az okának, és természetesen van egy hatósági felügyelet is. Ez majdnem azt mondom, hogy random szerűen bármikor a hatóság ellenőrizheti egyrészt a járványügyi helyzetet, másrészt az állategészségügyi státuszt és a állatjóléti feltételeket is.
Kaskantyún hagyomány, hogy február végén vidám előadással szórakoztatják a falu amatőr színjátszója település lakóit. Subka Éva, a Kiskörösi Szilveszter Társulat vezetője szervezi és rendezi évek óta a gárda fellépéseit. A mostani, a Komédiás Lakodalom című darab szövegét a szereplők maguk írták. Pénteken Font Sándor országgyűlési képviselő nyitotta meg a rendezvényt. Szépen alakul ez a lakodalmi leszencia. De odakinn a helyemre pályázik egy bestia. Hogy félre ne értsék, nem a Szent Imre pincészet boráról szólok. Egy hasonszőrű, de velem fel nem érő szónok. És valóban, én a vőfiekkel fel nem érek. Ezért csak néhány perc figyelmet kérek. Hogy megköszönjem mindenki nevében, hogy megtisztelték esténket így, február végén, március hevében. A polgármestereket üdvözlöm örömmel, ragaszkodunk hozzájuk foggal és körömmel. Font Sándort is tisztelettel köszöntjük a násznép között, aki ezen az estén is képviselőnek öltözött. Hogy készült az estére, ezt bizony remélem, így a megnyitóra most tisztelettel felkérem. Polgármester úr, polgármester urak, kedves kaskantyúak, szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm azokat, akik újra izgulva várták, hogy elteljen az az egy év, és köszöntöm természetesen a hátam mögött izgulókat, akiket most nem látunk, de arra vártunk egy év óta, hogy újra ő értük, izgulhassunk, és ők arra vártak, hogy újra izgulhassanak, hogy vajon hogy sikerül a szokásos egy évenként megismételt színi rendezvényük egy-egy témához kötve. Ez valami olyan, mint a karácsony, hogy alig múlik el, már újra azt várjuk, gyerekfejjel legalábbis így volt. Így van ez valahogy itt Kaskantyún a Komédiás Kompániának az élete, hogy alig múlik el ez a február utolsó hete. Onnantól kezdve már elkezdjük várni, hogy vajon mi lesz egy év múlva, ők pedig tudjuk elkezdenek dolgozni azon, hogy egy újabb témaköré, egy egész estét betöltő rendezvényt nyújtsanak. Nyugodtan mondhatom, hogy az, ami itt történik, az egyedi, megismételhetetlen, nem tudunk máshol, hogy egy 1000 fős település erre képes lenne. Mondhatnám, igazi hungarikum, olyan, ami másra nem jellemző, javasolni is fogom, hogy a helyi értéktárban, mert van ilyen, és ez már tényleg a szófordulatnak a komolyabb része, hogy vegyék föl a hungarikumok helyi értéktárába, mert mindazok, ami megismételhetetlen és csak egy településre jellemző, az bizony érték, és ez egész biztos érték, hiszen több tíz évvel ezelőtt falu vetélkedőként indult, majd pedig néhány tíz év óta az az egész évet átfogó készülődés hatja át, ami végül egy estében, egy színpadi produkcióba torkollik. Jó magam, talán egy eseményről, egy rendezvényről hiányoztam rajtam kívülálló okok miatt. De gondoljunk arra, hogy két évvel ezelőtt nem csak én, hanem senki nem volt itt ezen a rendezvényen. Ezt is túléltük, a kompánia társulata is, hiszen tovább kellett lépni, és egy évvel ezelőtt már a megemlékezés szólt, de remélem, hogy sokan tudják, hogy az elődök, akik ezt megalkották, megteremtették, és oda áldozatos munkát végeztek. Azt kívánom Önöknek és itt a hátam mögött nyüzsgölődő, izguló szereplőknek, hogy több éven keresztül még okozzanak örömet itt a település lakóinak és a térség lakóinak, hiszen térségi szintű egyértelmű a híre ennek a rendezvénynek. Kívánom, hogy legyen még alkalmunk itt találkozni. Örülnék neki, hogyha újra köszönhetném őket, és örülnék neki, hogyha újra talán egy év múlva ismét képviselőként köszönhetném itt Önöket. Köszönöm a figyelmüket, és jó szórakozást kívánok a ma estéhez. Özsikém, Özsikém, jó hírt kaptam, nézze már! Igen, most a miniszterelnöktől kaptam levelet, ha? Jézus Mária, maga! Azt tudja,
hallottam, milyen jó hírt írta magának az az Orbán Viktor. Ó, hát pozitív híröket ír az uramról, Bösikém, képzelje azt írja, hogy ezután pozitív változások váratok az uramnál, ha ágyba bújjunk. Ezt meg aztán honnan veszik? Hát ide van írva! Mi tudhat a maga pistájáró az az Orbán? Hát angyalom, ide van írva, Bösikém, hogy jobban teljesít. Na mutassák! Magyarország jobban teljesít, maga szerencsétlen. Jaj, hát nem mindegy, az én uram is része Magyarországnak. Na, meg hát aztán különben is, te Bösikém. Én úgy vettem észre, hogy ez a Pista tényleg az utóbbi időben jobban teljesít. Hallja már, nem lieg annyira, amikor elmögy. Hat lépcsőt a verondán, persze, hát. Jaj, már kezdtem irigyelni magát, terkám, hogy milyen jó magának, én velem meg csak úgy bánik az uram, mint a kutyával. Jaj, nem mondja, tan veri. Dehogy. Azt akarja, hogy hűséges legyek. Jaj, Bösikém, pedig emlékezok ám rá, hogy hogy oda volt maga az a legényi a kaskantyúi búcsúba. Csak úgy lógtak a szemei utána. Jaj, azok a régi szép idők. De nézze már, találtam itt magáról is egy fényképet. Jaj, hogy milyen aranyos voltam, meg vagyok is persze. Bösikém, hát én alig változtam valamit, hallja az elmúlt életet. Ez a gúnya még ugyanúgy rám gyűnne, hallja, mint akkor egy napidején. Hát az unokájára biztos, magára már legfőbb az útenged. Na ne sértegessen már az éves, jaj! Jaj, nézze már, ez meg a szomszéd Marisnak a fia! Tudja, aki utálta a mezőgazdaságot, meg a munkát, meg a földet, meg mindent utált. Tényleg, tényleg, azt mi lett belőle? Mezőgazdasági miniszter. Jaj, Bösikém! Aztán erről jött eszembe. Ha magának csökkente a rezsie. Nekem-e a rezsim? Hallja, mám is látom, a rohadt mázsára nem csökkent, az egy gyökácsa. Semmit nem csökkent. Hát kevesebbé a villany számlája maga agyoniskolázott. Jó, hogy maga, ja, Bösikém már maga arra gond. Én sokkal többet teszek ezzel a rezsi csökkentésén, mint az egész kormány, Bösikém. Az az igazság, hogy gázt nem használok. Tudja, ebben a válságos időszakban már az ember annyi gáz termel, hogy egész komolyan érdeklődnek utána Ukrajnába. Például. Úgyhogy azt már végképp nem használok. Meg aztán villanyt sem fizetek, képzelje, mert kikapcsoltam. Mert ezt meg hogy csinálja? Hát, petróleummal világítok, mint a régi szép időkben. Ja, hogy úgy? Hát úgy, Ámbezsikém. Emlékszik ám maga az a zenére, tudja, amit a... Erre, amit az Omega játszott, ez a petróleum lámpa. Na ne kezdjük már egyet, Bösirát, most az olyan jó lenne most a kezdésnek. Na próbáljátok így. Én itt állok a korán egy rég, rég lámba. Na nagyon jó megyek magának, csak csinálja! Egy maga? Csak csinálja! Egy. Jaj, Bösi, hogy maga mindig a pázba hagy engem, mert... Az idei szezonban a Fakupa és az Öreg Fiúk teremlabdarúgó bajnokságának küzdelmeiben is a Bócsa csapatai végeztek az élen. A két bajnokság ünnepélyes eredmény hirdetése az iskola étkezdéjében volt, ahol a versenybizottság tagjai és Leocki Ferenc polgármester adták át a megérdemelt díjakat. Azt tudom, hogy Kiskörösön is szerepeltet csapattal a bajnokságban. Itt Csótvadkerten milyen együttessel léptetek pályára, hiszen az Öreg Fiúk mezőnyében szerepeltetek? Hát Csótvadkerten egy ilyen baráti társasággal indultunk. Igazán a csapat magja, azok egykorúak voltunk, haverok voltunk, és ahhoz kerestünk olyan barátokat, akik szívesen eljönnek velünk hétközben ide focizni. Mi a véleményed arról, hogy egy ilyen Öreg Fiúk bajnokságot szerveznek évről évre a vadkerti sportcsarnokban? Megmondom őszintén, nagyon jó véleményem van róla. Nekem most például sokkal jobban tetszik sokszor, mint a körösi bajnokság. Főleg az, hogy hétközben van, nem hétvégén van, megterhelők a meccsek. Meg igazán a társaság is jó, meg főleg az, hogy a többség majdnem egy idősek, egykorú. Milyen volt a mezőny, hiszen a végén odaértetek a dobogóra? Hát mi elindultunk, mint egy fehér ló, hogy majd lesz valami. Menet közben jött meg az étvágyunk. Igazán nagyon jó zártuk a rájátszás előtt. A Bócsát a rájátszás előtt meg tudtuk venni, de a rájátszásban már nem tudtuk megverni, mert igazán el is fáradtunk, meg annyira nem koncentráltunk, de összességében azt mondjuk, hogy nagyon jó lett a társaságunk, és jó volt a hangulat, és várakozás felül teljesítettünk. Úgy gondolom.
Okoz-e nehézséget az, hogy itt Sótatkerten az egyik oldalon nincs kinn a labda, falról kell játszani, ezt ti öreg fiúk hogyan tudtátok megoldani? Hát én úgy gondolom, hogy a csapaton belül valakinek okozott, én már azért focizok itt egy 5-6 éve, öreg fiúkba, másikba is. Én úgy gondolom, hogy a Tabdinak, amikor legelső meccset játszottuk velük, nekik nagyon furcsa volt, mert szóval nem számítottak arra, hogy onnan visszajön a labda. Mi egy idő után ráhangolódtunk, és nekem igazán nem volt vele gondom, meg a többieknek sem. Jövőre látunk benneteket ismét itt? Szeretnénk indulni, hát ez igazán a társaságon múlik, meg ki sérül, meg az erőléten. Az elmúlt évben ezüstérem, idén szintén változott a forgatókönyv, min múlott? Sajnos megint másodikak, meg szerettük volna megnyerni. Hát lényegében az első fél időt rontottuk el mind a két meccsen a Bócsa ellen, ugye az alapszakaszban is, meg a rájátszásban is, ott három gólos hátrányból nem bírtunk felállni, másodikban viszont jól játszottunk, a jövőre megint talán megfordítjuk. A csapatotok maradta az elmúlt évé, vagy voltak változások? Persze, hoztam egy-két játékost, még Akasztóról igazoltam, egy kapus, meg két játékost, meg még a volt csapattársaimat az Agrolineból, elhoztam egy párat, és akkor így próbáltam megerősíteni a csapatot, meg a Kovács pedig még Vadkertről. Hogyan láttad ez a csapat az idei? Jobb volt, mint a tavalyi? Szerintem jobb volt, egységesebbek voltunk, meg játékörőben is szerintem jobbak voltunk most, mint tavaly, csak sajnos nem jött ki az első hely megint csak. Mi a véleményed arról, hogy volt egy alapszakasz, aztán rájátszás? Kinek kedvezett? Hát lényegében a legjobb csapatnak, a Bócsának, úgyhogy ez ilyen. De most ez az a baj, hogy én jobban örülnék, hogyha több csapat lenne, de sajnos így is csak 8 csapat volt. Tehát mindenképp kell a rájátszás ahhoz, hogy legalább legyen egy 11 meccs, úgyhogy ennyi. Jövőre indultok ismét? Persze, jövőre most meg szeretnénk nyerni. Három a magyar igazság, úgyhogy meg kell nyernünk harmadikra. Mi kell ahhoz, hogy végre bajnoki címet ünnepeljetek? Hát oda kell figyelnünk, és nem szabad három gólos hátrányba kerülnünk a Bócsa ellen, mert valószínűleg őfele fogunk megint küzdeni jövőre, és akkor ennyi, hogyha odafigyelünk fejbe, akkor szerintem megverhetőek. Az idei évben milyen csapattal szerepeltetek összetétel tekintetében a bajnokságban? Hát elég kevesen tudtunk lenni a mérkőzéseken, mivel már az első meccs után elég sok lett a sérült, a 17 emberből igazából meccsenként ilyen 6-7-en tudtunk csak sajnos kiállni, sokan dolgoztak, nem volt jó nekik az időpont, és így igen kevesen voltunk, de attól függetlenül mindig a aránylag legerősebb és legjobb kerette álltunk ki, látnivaló a helyezésen. Az alapszakaszt hogyan zártátok? Hát az alapszakasz az utolsó mérkőzésen, a mérkőzésünkön múlt, hogy bejutunk-e a rájátszásba. Hát a Bócsa ellen egy fájó vereséggel, amikor vezettünk ellenük, meg lehetett volna az a mérkőzés, akkor azt mondom, hogy nagyon jó zártuk volna az idei fakupát, de hát az ifivel kemény küzdelem volt, hogy melyikünk jut föl a rájátszásban, sikerült. A rájátszásban aztán végül odaértetek a harmadik helyre, melyik mérkőzésen múlott, hogy végül dobogósok lettetek? Hát itt egy esélyünk volt, hogyha a kis Bócsát, a Bócsa Juniort elverjük, akkor mi vagyunk a harmadikak, hogyha nem, negyedikek. Igazából a két elsőbe beleszólásunk sajnos nem igazán volt. A Bócsa csapata évek óta meghatározó a bajnokságban. Mitől jobbak ők, mint az többi csapat? Hát egy összeszokott brigád, nagyon technikás játékosok alkotják, ők többet fociznak együtt, nagyobb játékosok, mi csak ilyenkor állunk össze tényleg télen, igazából nekünk egy pár meccs kell, mire belejövünk a formánkba, egymást segítve, de hát jó csapat. Az igazság. De hát pedig majdnem megsikerült az első meccsen, majdnem megsikerült őket fogni. Nem sok kellett volna. 3-3. A harmadik helyen zártatok, fiatalok vagytok, látsz-e arra esélyt, hogy fejlődtök, és a későbbiekben esetleg egy szebb érem lóg majd a nyakatokban? Hát rajta vagyunk minden évben. Igazából úgy indulunk el, hogy na majd most idén meg lesz az arany. Hát a fiatalság az nem gond, igazából egy-két ember jó volna, ha lenne egy kis idősebb, egy kis rutint belevinne a
mérkőzéseinkbe, meg a csapat összetartásba, ugye, mert sok elment azon is az idei szezonban, hogy annyira nem volt az a csapat összetartás, hogy nem telefonálgattunk egymásnak, hogy na most meccs van, na most te jössz, hanem meccsre jöttünk igazából. Jövőre indultok ismét hasonló összetételben? Persze. Igen. Indulunk. Hát remélem, hogy még több nevező lesz, de így is elég színvonalas volt a fakupa idén. Erős csapatok voltak. Remélem, hogy hát jövőre mindenféleképpen indulunk. Lehet, hogy más összetételben egy-két ember kiesik, egy-két új. Erősebb csapat leszünk jövőre. Második alkalommal adott otthont a Bács-Kiskun megyei sakdiákolimpia döntőjének Soltvadkert városa. A csapatversenyek során 6 csoportban mérték össze tudásukat a fiatalok. Az első-második korcsoportos, azaz alsó tagozatos fiú küzdelmeiben a soltvadkerti Kossuth Lajos általános iskola második lett. Angebrant Ákos, Bozsóki Dániel, Daróci Donát, Mócár Péter, Weber Patrik. A harmadik-negyedik korcsoportban, a felső tagozatban a vadkerti csapat megyei bajnoki címet szerzett Angebrant Máté Égető Tamás, Fejes Vince, Molnár Márton és Zsikla Márk részvételével. A mai versenyen a soltvadkerti csapat milyen létszámmal és korcsoportban képviselteti magát? Hasonlóan a tavalyihoz egy alsós csapattal jelentünk meg, és egy felső csapattal. Érdekes módon mégis mondom, ugye, hogy hasonlóan a tavalyihoz, de egy fővel megnövelte a Magyar Sakkszövetség az alsó tagozatos fiú csoportok létszámát, úgyhogy egy kicsivel kevesebben vagyunk, és még a tartalékokkal. Tehát összesen ez most a vadkerti sakkozók létszáma 10 fővel megjelent csapatokat jelent. Hogyan történt a kiválasztása a gyermekeknek? Gondolom azért nem 10 járnak edzésre. A kiválasztás alapja az volt, hogy egyes versenyeken miként hogyan teljesítenek. Az adott forma, a pillanatnyi forma, ami még nagyon befolyásolta ezt, a legutolsó pillanatig nyílt volt, hogy kik tudnak szerepelni a csapatban ezen a nagyon komoly erőpróbán a mai napon. Az elmúlt években hogyan alakult a létszám a sakk szakosztályon belül, tehát hány gyermek sakkozik hétről hétre? Szerencsére egyre többen vagyunk. Ez nagyban múlik azon, hogy a gyerekek a versenyeken látják, hogy van értelme a munkánknak, egyfajta motiváció. Nagyban múlik a szülői közösségen, akik vállalják, hogy szinte heti rendszerességgel viszik a gyerekeket sakkversenyekre, és nagyban múlik egy közösség óriási empatikus erején összetartozni akarásán. Hogyan történik a felkészítés, mire figyelsz oda egy-egy verseny előtt? A felkészítés nem is a verseny előtt zajlik, legalábbis nem közvetlen a verseny előtt, folyamatosan egy kiépített szisztéma, egy metódus szerint haladunk, és amikor már egy héttel állunk a verseny előtt, akkor még inkább előtérbe kerül a játékos része a saknak. Oldom őket, biztatom, pozitív dolgok, megerősítés, és semmiféleképpen sem egy görcs, egy maximum teljesítménykényszerre sarkallás. A megyei sakkéletben a soltvadkerti gyermekekkel számolni kell? Igen, számolni kell. Tavaly is mutatták ugye az alsó tagozatosok, hogy először indultak ilyen megyei csapatdöntőn, és már érmesek voltak, és a felső tagozatosok tavaly aranyérmesek voltak, országos döntőn képviselték Bács-Kiskun megyét, feltétlen számolni kell velük. Az lehetséges, hogy az országos erőviszonyokat tekintve esetleg a legjobbak között is valamilyen eredményt el tudtok érni? Igen, lehetséges, nem bizonyítványmagyarázás ez most, de betegségekkel tűzdeltek vagyunk. A felsős fiú csapatunk betegséggel küzd sajnos, többen az influenza járvány áldozataivá váltak. A bizonyos országos döntőn, hogy előrébb lépés, csak a kiskollasi csapatomat tudom említeni, akik mikor először indultak ilyen alsótagozatos döntőn, akkor a mezőnynek igencsak a második felében szerepeltek, és rá egy évre, tavaly okleveles 6. helyen végeztek az országos döntőn. A tavalyi éve a felsős fiúknak egy nagyon szép eredményt hozott. A középkategóriában végeztek úgy, hogy az utolsó forduló előtt, amit lejátszottak, utolsó forduló előtt álltak a 12. helyen.
és utolsó fordulóra pedig egy olyan pozíciót foglaltak el, ami után nem kellett szégyenkeznünk semmiképpen sem. 10 csapatot megelőztek. Vannak esetleg komolyabb tehetségek itt Sotot-Kerten, akik a későbbiekben felnőtt színekben is érhetnek el eredményeket? Igen, vannak. Neveket nem mondhatok, nem szívesen mondok, de többen is vannak. Nagyban múlik azon ez a bizonyos tehetség beérése, formálódása, kialakulása egy aztán nagyon komoly teljesítményben. Nagyban múlik azon, hogy amit Maruci Géza világbajnok jelölt is mondott, hogy a saknak 3 titka van, a gyakorlás, a nagyon sok gyakorlás és a rengeteg gyakorlás. És az, hogy nagyon-nagyon komolyan vegye és elkötelezett legyen mellette. Te mióta kezdtél el sakkozni? Hát körülbelül 3 éve. És milyen eredményeket sikerült elérned eddig? Van-e komolyabb sikered? Van, tavaly itt a Diákolimpián a megyeibe 1. helyezettek lettünk, és 2-szer lettem az egyéni versenyen 3. Milyen játék stílust szeretsz, illetve van-e esetleg példaképed, akinek nagyon szereted a játékát? Példaképem az például Almási Zoltán, és a kedvenc játékom az például a spanyol megnyitás. A világos vagy a sötét bábukat kedveled? A világost. Mit kell tudni a spanyol megnyitásról? Esetleg megmutatnád? Persze. Először egy E4, E5, Huszár F3, Huszár C6, és ettől spanyol az egész, a futó B5-től, és innentől van többféle variációja. Én például ezt szoktam játszani. E5D, és vezér leüti. És innen is sötétnek van több választása is. Például ez. Erre futó egy huszár. Futó vissza. Futó G5. Erre egy F6 esetleg. Vissza F4-re. És utána pedig fejleszti a sáncállását, hogy sötét is tudjon sáncolni. Említetted, hogy az kedvenc lépéseid egyike. Mit jelent ez? Tehát ebből előnyt tudsz szerezni, esetleg könnyebben tudsz nyerni? Igen, előfordul. A későbbiekben milyen szintre szeretnél eljutni? Van-e valamilyen terved, esetleg komolyabb? Hát most még annyira nincs, de szeretnék azért NB-s játékos is lenni. És most még csak ennyi. Mennyit edzetek? Heti 2-szer 1 óra. És mit taglal egy ilyen edzést? Mire figyeltek oda? Mit szoktatok ilyenkor csinálni? Hát fél óra elmélettel kezdünk, és utána pedig fél óra partik egymás ellen az edzésen. A mai versenyen kívül a közeljövőben lesz-e még valamilyen komolyabb megmérettetés, amin részt vesztek? Igen, a jövő hét szombaton megyünk a megyei egyéni diákolimpiára is, és azon is szeretnék jó helyezést elérni. Hogyan látod az esélyeiteket? Van-e arra remény, hogy esetleg érmes helyen végezzetek? Hát most még van, most holt versenyes helyen állunk a Sziládival, és most van 8-ból 5 pontunk, úgyhogy ez jó. Az idén is szép számban több mint 300-an vettek részt a Soltvad Kerti T által szervezett sportbálon. Az esemény házigazdája idén az asztali tenisz szakosztály volt. A sztárfellépő egy szentesi csapat volt, akik igen látványos fényjátékkal kedveskedtek a jelenlévőknek. Az eseményen kerültek átadásra az év sportolói díjak is. Az esti elnöke Somogyi László ez alkalommal mondott le hivatalosan posztjáról, és bemutatta utódját Dobszai Zoltán személyében. Azt tudjuk rólad, hogy a világot járod, versenyeken veszel részt. Az elmúlt évet hogyan sikerült, és merre jártál? Hát éppen tavaly sikerült nekem 4 versenyen eljutni. Az Európa bajnokság volt tavaly, szeptemberben Eindhovenben, ahol 2. helyzet értem el, de az első 3 versenyre tudtam előre menni, felkészülni a nagy versenyre.
ami Európán belül volt mind. Most idén lenne Montrealban a világbajnokság, augusztusban, ahol szeretnék eljutni. Kihagyom a kis versenyeket, mivel nem lehet annyira mindenhol kijutni, de szeretnék felkészülni mindent téren, torna, gimnasztika, akrobatika, és akkor ha sikerül, akkor kijutnám világbajnokságra Montrealba. Augusztus 1-10. Gondolom nagy szervező munka egy ilyen eseményre kijutni. Hogyan sikerül támogatókat keresni rá, és végül is mindent megszervezni, hogy ilyen helyekre eljuss? Már 8 éve, hogy kezdtem, úgy megszoktam, megtanultam, hogy saját magamat keresem a szponzorokat, saját magamat intézem az utazás, a szállás, a versenyjelentkezés. Mindig egyedül csinálok mindent, mivel nincs senki, se edzőm, se segítség. Egyedül mindent próbálom. Hol tudsz edzeni, gyakorolni? Igen, az, ahogy mondtam ideig, és mindenki tudja, csak Pestre tudok menni, fölmenni, esetleg hetente egyet, de Halason tornateremben akrobatikát csinálok, kocogok a lányokkal, sok mozgás, másképp nem lehet. Milyen a kondíciód most itt télen? Hát most éppen jó, mert karácsony szilveszter egy kicsit plusz volt, de most mivel sokat mozgok és indulok, mert szoros az idő, visszanyertem a 50 kilót. Van nekem még céljaid, amiket szeretnél megvalósítani? Hát én, nekem mindig van, ameddig tudok, még bírom, még képes vagyok, mert ahogy tévében is látom, 80 éves mama. Hát én még csak 54 vagyok, úgyhogy szerintem fiatal vagyok. És optimista, szeretnék sokat járni, igen. Van álmod eredmények tekintetében, vagy esetleg verseny tekintetében, amit szeretnél elérni, megvalósítani? Hát igen, mindig változik a kor, most éppen a következő korba átmenjek, és szeretnék nyerni, mivel akkor én vagyok a legfiatalabb, és azért csak többet tudok tenni az asztalra, mint a többiek, akik egy kicsit idősebbek. Mindig, ahogy átmenj az ember, úgy több esélye van az első helyezetre. Az eddigi legnagyobb sikered mi volt, illetve minek, melyiket tartod annak? Hát igen, Sydneyben volt az olimpia nekünk, mastereknek 2008-ban. Ott egyből 4 arany szereztem, de azért rólunk nem beszéltek semmit az újságban. Egy 100 éves nagymamáról nagyon híres volt, nagyon róla beszélt. Mi 50 évesek, nagyon fiatalok tartottak minket, úgyhogy ott volt a legjobb eredményem, mivel olimpián volt mindenki, világszerte mindenki ott volt. És akkor 1 méter 3 torony, még a szinkronban is egy amerikai ismerőssel sportolóval. 5 perc verseny előtt összeálltunk, néztünk, szinkron gyakoroltunk, és nyertünk. Úgyhogy ez valami nagyon jó élmény. Magyar színekben vannak-e még versenyzők, akik esetleg indulnak hasonló versenyeken, és tartod-e velük a kapcsolatot? Igen, Pesten vannak szeniorok, úgy 10 kollégák, úgy tudom, hogy ott vannak, mert ott laknak, ott edzősködnek, de ők nem járnak világszerte, ők nem versenyeznek, ők csak úgy hobbi szinten gyakorolnak, ott Pesten, annyi. Sárközi Szilvia, Pesten, 40 éves, járt még a világon, de most családom van, és akkor úgy már nem teheti úgy annyira. Nekem szerencsém van vadkertem, mivel csak úgy tudtam jutni a versenyekre. Pestről ő már nem tudott, semmi lehetőség nem volt. Én nagyon megköszönöm a sorvadkerti vállalkozóknak, ismerősöknek, barátoknak, hogy el tudok jutni a nagy versenyekre, és ameddig én tudom, én képes vagyok, én kitartóan csinálom. Lehet úgy mondani, hogy a szeniorok között te képviseled Magyarországot a világon? Mindig én viselem, nem tudom, a profin is vannak magyarok, a paralimpián is vannak magyarok, szeniorban, én egyedül vagyok, hát lehet, hogy van, aki észrevesz engem, vadkerten biztos mindenki, de amúgy országban, a szövetség, nem, annyira nem. Nem. Mi a véleményed arról, hogy itt Sótvadkerten óriási hagyománya van a sportbálnak, ahol sportolók, sportbarátok évente összejönnek egy alkalommal és elbeszélgetnek? Hát én ennek nagyon örülök, és nagyon jó, nagyon helyes. Ez a nagy városokban láttam, hogy ez van. Ez Sólvadként mondhatom, egy jó, nagy, fontos város Magyarországon. És ez csak úgy tovább lehet hagyomány sportolót tovább vinni. A birkozók, a tenisz, a foci, a pingpong. A miugrás még talán még nem annyira elismert, de majd lesz valamikor. Optimista vagyok. Honnan jött a technikai sport szeretete itt Sótvadkerten, illetve hát van-e autód, mivel versenyzel? Hát igazából nekem gyerekkorom óta édesapám autószerelő, így ebben nőttem föl, hogy egy aró, úgymond aró szerelő műhelyben nevelkedtem, és a versenyautónk is egy aróból épített csoda igazából, és tehát elmarad nagyon a többi géptől, én úgy érzem, de nagyon szeretjük csinálni, és minden évben megjelenünk versenyen, 2008-ban kezdtük,
szeretjük csinálni, és mindent megteszünk azért, hogy elérjünk valamit. Miben más ez a jármű, mint egy széria aró? Hát igazából ez nagyon más, mint egy széria aró, tehát egy platósból alakult, rövidebb 1 méter 20 centivel, mint egy platós aró. Van benne egy hegesztett diffi, terepgumik vannak rajta, és igazából ennyi a különbség. És a kitartás. Említették itt a díjátadó gálán, hogy bizonyos technikai nehézségekkel küzdködsz a többiekhez viszonyítva. Mit jelent ez? Hát ez azt jelenti, hogy amit eddig is mondtam, hogy nyilván ez egy 30 éves technika, nincs benne az a dolog, ami sok versenytárs autójában benne van, a diffizár, a sarokfék, az ilyesmi. Nekünk ez igazából egy egyszerű autó, és csak nagyon élvezzük, amit csinálunk. Könnyebb egy egyszerűbb autót vezetni, szervizelni, mint a mai kornak megfelelő modernebb járműveket? Szervizelni sokkal egyszerűbb, viszont kezelni, mivel nincs benne szervó, aki vezetett arót az életében tudja, hogy nem egyszerű vele megbirkózni, tehát szervó nincs benne, elbirkózunk vele, szervizelni viszont olajat kell benne cserélni, és ennyi az egész. A környékben tudsz-e gyakorolni, jártok-e versenyekre, hogyan készültök fel egy-egy eseményre? Én amikor csak tehetem, kint vagyok a mögöttünk, van egy homokbánya, egy-két homokbánya, ahol kijárunk gyakorolni, minden hétvégén, amikor tehetem, kint vagyok. Mennyire tudod felvenni ezzel a régi technikával a versenyt a komolyabb járművekkel szemben? Nagyban múlik ez a szerencsén is, de föl tudjuk venni. Szerencsére föl tudjuk venni a versenyt. Nagyjából 4-5 nevező szokott lenni a mi kategóriánkban, és második, harmadik helyezést el szoktuk hozni, amikor nincs semmi technikai probléma. Ha van technikai probléma, akkor azért a végén végzünk. Mi volt az eddigi legjobb eredményed? A legjobb eredmény az eddigi idei évben, januárban volt Kalocsán egy ilyen összejövetel, egy verseny, ott elsők lettünk a kategóriában, összesítettben másodikak. Az idei évre mit tervezel, mit vársz a járműtől, illetve magadtól? Sok mindent javítottunk, vagy fejlesztettünk a járművön az idei évben. Turbósítottunk, szervókormány került bele, tehát reménykedünk, hogy a legjobb helyet el tudjuk hozni, de majd meglátjuk, mit hoz a jövő. Kedves nézőink, ennyi volt már a Vadkerti Krónika, de tartsanak velünk továbbra is, hiszen már is jövünk a Soltvadkerti magazin legfrissebb számával.